Nem kell a brigádba. Nem baj. Hogy kell? Azért lecsavarja. Ez az. Te vagyok rá egy baby. Hallod? Már! Tudsz mit baktol? Na, hogy vagy? Billig Jeep is elnyomod? Na, ha lekapcsolja. Nem kamerázok, nem kell, csak hülyeskedek. Na honnan akarsz barátkozni? Kitörlöm. Mi a kurva? Azt a minden így, mi van meg? Ki mondta, hogy veled vagyunk, mi van? Mit tennél? Beállozta, hogy vele vagyunk. Nem vagytok velem? Hogyne? Életre halára. Hol vannak a többiek? A Viki. Jó, elszaladtak már. Ja, tudtad, hogy a kodolányosok utálják egymást? Tudtad, hogy a kodolányosok utálják egymást? Kodósok! Mi? Tudtad? Tudtad, hogy a kodolányosok utálják egymást? A Móvita mondja. Mit mondod? Multi. Nagy. Piros. Kék. Kék. Köszti. Hogy kell bibbaton? Hogy kell? Nem Arany, nem kamerázok, hülyeskedek csak, nem kamerázok. Hülyeskedek. Nem gondoltad, hogy itt elkészített kamerázni? Ahogy gondoltam volna. Na hát akkor meg. Velük van Júlia. Az ő volt az. Ó, de komoly. Leköptem a lábad közül. Ez komoly beatbox. Az jó érzés, az nem Ez ilyen beatbox, hogy... Én nem Menni Black-et, tudom. Johnny? Én nem tudom. Na! Ja. Being so fly. Az kell neki. Ezek homokos részek. Ah. Mi a kurva nyelv? Az kell neki. Leosztanánk őket, hogy bejönnének. Ja, és akkor miért buziszkodtál velük? Ezt kell csinálni. Mert a már be van hányva. Hogyha annyira beatboxolni tudsz, akkor el tudtál hozzá magát. Ez csak egy alap. Várjál, adom, figyelj, ne köpködj! Nagyon leköpködtél, figyelj, adom az alapot! Adom az alapot, figyelj! Nagyon leköpködtél. Figyelj, adom az alapot! Yeah, yeah, yeah. Adom az alapot! Yeah! Jó. Akarom átmenni. Hírá! Abba én bukra problémát megpróbálni. De vagy te a bátyja! Kiválasztja a gyereket. Hí!